Amint akadt pár szabad napunk, egyből útra keltünk. Ismét itt vagyunk a Mátrában, fél év különbséggel, most már nyár van, július eleje. Egy héttel korábban itt találkoztak erdészek egy farkassal, aki egyébként látszólag elég barátságos volt, valójában megvizsgálva a helyszínt, most már inkább úgy gondoljuk, hogy nem tudott letérni az útról a szegény, mert mindenhol szakadékok szegélyezik ezt a területet. Úgyhogy ezen a területen Mátraalmás és Golyatető között fogunk kirándulni ebben az epizódban. Mit találtál? Én azt hittem, hogy rekerész. Rekerészünk. Yeah. Nem messze ráakadtunk az Urali-bagoly evezőtollára is. Itt vagyunk a Fekete-tónál, ami egy láp. Ilyen úszóráprészei is vannak, a megfelelő páfrányokkal, egy szép gyertyános erdőben. Ez a hely, ez gyönyörű. Találtunk itt még egy érdekes dolgot. Ez egy darásfészek. Így néz ki belülről. Itt van a szája. Olyan, mint a papírból lenne. Ez volt a lyuk, amin kibejártak. Ez valahogy így helyezkedett el a fán. Ez egy elég érdekes kis találat. Szerintem nézzük meg, mi történik itt éjszaka. Szép ez a reggel a fekete tavon. Megnézzük, hogy vette valamit fel a kamera. Jelenleg közös távol ez az egyetlen víznyerőhely. Ezért gondoltuk, hogy ide helyezzük ki ezt a kamerát. Róka. Itt ivott a róka. De aranyos. Tüsszentett is egyet. De jó. Lett felvétel. Örülök nagyon. Az mi? Aha, Hogy értem annyira. Aha, valami rovar. Valami rovarnak a csápja belelógott a felvételbe jobbról. Hát... Úgy örülök neki, ez jó hely, és akkor leszettük végül. Tél elején itt vettük fel a gombás felvételeket. Az országos kék túra felé tartunk, ott megy a kék túra útvonala, keresztben erre az ösvényre. És ide is kihelyeztünk egy kamerát, megnézzük, hogy éjszaka milyen állatok jártak erre, hogyha jártak erre egyáltalán. A nyuszt az összefüggő erdők ragadozó menyétféléje. Nem csak a földön, de a fákon is otthonosan mozog. Sőt, Európában talán ő a legügyesebb a fákon az emlősök közül. Olyankor a mókushoz hasonlóan erős karmaival kapaszkodik, a farkával pedig biztosítja az egyensúlyát. Hatalmasat tud ugrani, akár 4 métert is ugrik a fák lombkoronájában, és zsákmányára is ráveti magát. Mókusokkal, rágcsálókkal, tojásokkal, nagyobb rovarokkal, bogyókkal és tölgymakkokkal táplálkozik. És nézem az utat, hogy nem megy rajta át a farkas, vagy a medve, vagy a hiúz. Ebből a hiúzt tartom a legkevésbé valószínűnek, de farkas láttak múlt héten itt. De azért kicsi rá a valószínűség, de hogy növeljük az esélyeinket, 4 kameránk dolgozik körben. Dolgoznak. Jól belátható, és nem érzik az állatok annyira talán, hogy itt vagyunk bent. Vonyított. Tessék? Vonyított, és a végén még ilyet is csinált. Ilyen volt a vége. Éjjel, ahogy lement a nap, körülbelül 9 órakor lehetett hallani egy elég hosszú vonyítást, és elég közeli vonyítást. 2-ször volt egymás után. Megvan rá az esély, hogy a közelben egy farkaskotorik található. De mi erre semmi esetre se szeretnénk rábukkanni. Nem azért, mert félünk tőle, hanem azért, mert ez természetkárosításnak minősül, hiszen megzavarnánk őket. Hiszen sokkal jobban érdekel minket, hogy átjárnak-e itt lent ezen az úton. Este innen föntről hallottunk 2-3 vonyítást, és mivel nem szeretném megzavarni őket, ezért a völgybe kiteszünk egy kamerát.
5 nap telt el, és nem járt erre farkas. Őzek és muflonok annál inkább. A farkas a legújabb kutatási eredmények szerint jótékony hatással van a patásvadállományra, mert kiszelektálja a beteg, genetikailag kevésbé életképes egyedeket. Ugyanakkor a populációra kisebb a ráhatása, mint a hideg teleknek vagy a száraz éveknek. Ez a róka éppen vedlik. A hőségre való tekintettel ez nagyon időszerű. Úgy látszik, ő jár erre gyakran. Keresi a szagok alapján a nyomot. Hát ez hatalmas az vaddisznó. Ezeken az északi lejtőkön muflonok élik mindennapi életüket. Csoportosan haladnak előre. Együtt táplálkoznak. Hogyha elfáradnak, letelepednek. Itt fent egy forrás ered, azonban olyan szárazság volt nyáron, hogy teljesen ki van apadva. A nagyobb kitettségnél az ilyen völgyekben megmaradnak az igazán idős fák. Így láthatjuk, hogy ez a hatalmas kapitális gyertyán, és ez a bükkfa is milyen nagyra tudott nőni. Ez azért van, mert az erdészet nem tudta megmunkálni annyira ezeket a meredek térszíneket. És ezek a kezdetben eróziós völgyek, aztán patakvölgyek, ezek megmentik ezeket az élőhelyfoltokat. Ott a tojócsöve. Azt láttam pont. Rajta néz ki. Kicsivel kijebb a Köves-oromtól van egy szép kilátóhely. Ide igyekszünk, megnézzük, hogy mit lehet látni innen. Nyírfáson és bükkösön keresztül, gyertyánoson keresztül közelítjük meg a helyszínt. Följebb volt ugye egy nagyon sötét fenyőerdő. Nagyon szép morssziklákra jutottunk. És az erdészi út fölött ki tudunk tekinteni a Mátra keleti vonulataira. Télen ezt a túrát csináltuk meg. Gyepi békával a legkisebbtől a legnagyobbig találkoztunk, de még ebbi halállapotokban is láttuk őket. Átsó lábak az erdei békáinál rövidebbek, az óra lekerekítettebb, teste pedig tarkább színezetű. A hűvösebb mikroklímájú hegyvidéki területeken találkozhatunk vele. A szaporodási időszakon kívül szárazföldi életmódot folytat, ízelt lábúakra, férgekre, csigákra vadászik. Télen patakmedrekben elrejtőzve és a tavak iszapjában telelát. A barna varangy hatalmas. Európában szinte mindenütt megtalálható. Míg a hím legfeljebb 7 cm hosszú, addig a nőstény 13 cm-es is lehet. Barnás, olajzöldes színű, szürkés vagy fekete foltokkal. Vöröses szemölcsök borítják. A hátán és a mellén található mirigyekben 2 különböző mérgező váladék termelődik. Ez elriasztja az ellenségeit, elsősorban a madarakat. A zsákmányát mellső lábával ragadja meg, és párzáskor a hím szintén ezzel karolja át a nőstényt. A falígyék könnyen felismerhető vöröses hasi mintázatáról. A macskabagoly éjszakai jelenlétéről árulkodik ez a toll. Az uráli bagoly jóval nagyobb. A macskabagyot is zsákmányul ejtheti. Ez a patak felett pihenő példány éjszakai vadászatra készül. Vaddisznók keresgélnek a kiszáradó mederben.
Egy dámvad is végighalad vizet remélve a patakon. A gyöngyházlepke a nyári hőségben az utolsó nedves foltokat keresi fel. A C betűs lepke könnyen felismerhető zárszárnyálásnál a szárnyfonákon található fehér, C betűre emlékeztető foltról. Nyitott szárnyakkal pedig így néz ki. A nagy szarvasbogarak már elhullottak. Életük a párzás után már csak néhány hétig tart. A havasi cincérek viszont láthatóan jól érzik magukat. Nem fog bántani, igaz? Nem. Jaj, hát ez nagyon aranyos. A piros övesbagoly 7,5 cm-es és megnövő éjjeli lepke. Régen hétköznapinak számított, de egyre ritkább. A fűz- és nyárfafajokon fejlődik. Körbevesznek minket a lepkék, és néha ránk is szállnak. A nagy színjátszó lepkétől gyakorlatilag meg se tudtunk szabadulni. Nagyon vigyázzunk kellett rá, hogy ne essen baja. A cipőnkre szállt, az autóra szállt, a felnire. Nagyon aranyos volt és gyönyörű. A szálláshelyünként szolgáló autót is ellepik. Lehet, hogy tetszett neki a nadrágom színvilága. A Mátra patakjainak kiszélesedésére jellemző ősi növényfaj az óriászsurló. Most a különálló ivartalan, fotoszintézisre képes szárakat látjuk. A fotoszintézisre képtelen, spórás szárak elágazás nélküli 4-10 cm-es tavaszi képződmények. Ezzel szemben az ivartalan szárak akár 2,5 méter magasra is megnőhetnek. A láp másik oldalán juharos találunk. Ezen az oldalon pedig az úgynevezett Martalóc völgy van, ami azért érdekes, mert ezek az elnevezések nagyon sokszor utalnak valamilyen középkori haramiáknak a tevékenységére, vagy rablólovagoknak, vagy valamilyen betyároknak, olyan embereknek, akik utonállók voltak, és az átutatókat rabolták ki, és ebből éltek meg az erdő kincseiből. Továbbra is kíváncsiak vagyunk, hogy kik látogatják a lápot. Végre véget ért ez a forró nyár, és 2 hónap elteltével megnézzük, hogy milyen állatok jártak itt. Ettől a helytől nem messze láttak farkast, és megnézzük, hát van róla felvételünk nekünk is. Aha. Ez konkrétan nevér, nem? Ez majdnem 1,5 hónapja volt. Nem. Ah, Ez lehet, hogy hermelin? lehet. Gyanús, hogy ez valami jó faj. Ez mi? Egy fiatal darázsai vadászott a zsombékok között. Ott sétál, nézd. Malacok. Jó, a disznók. És a denevér láttad? Jó sok malac, jó sokszor. Folytattuk az utat, abban a reményben, hogy valamelyik kamera farkas regisztrál. Sajnos most még ebből a szempontból nem volt akkora szerencsénk, mint korábban a Bükkben és Akteleken. Ráleltünk a farkas nyomára. Mellette egy bornyomot is láttunk, szóval a nyomok eléggé árulkodók azzal kapcsolatban, hogy ki és mi járt itt. Emberi ideje nem. Megnézzünk egy dagonyát most lejjebb. A Nagy Dobodém tónál vagyunk. A Dobodém tó kiszáradt, úgyhogy ezt most nem filmeztük le. Menjünk tovább az erdészeti útokon, amik sajnos egyre szélesebbek. Ez sárga. Elengedem, jó? Nem tudom bár. A sárga hasú és a vörös hasúnk között a főbb különbség ugye a hasa színén túl, az is, hogy a sárga hasúnk az hát egy kicsit robosztusabb és rücskösebb. Valamint az is, hogy a sárga hasúnak nincsen meg az a szerve, ami szükséges a nagy hangerő kifejtéséhez. Nem tudja felfújni úgy magát, ezért sokkal halkabb. A vörös hasúnkákat sokkal messzebbről halljuk.